Ez a harcmező krónikái. Ha meglátsz egy ork sereget Tolkien világában, a fegyelmezett, gépies brutalitás jut eszedbe. De mi van, ha azt mondom, hogy a 16. századi Európa lakói számára létezett egy húsvérsereg, amit pontosan ilyennek láttak? Ők voltak a janicsárok. De vajon csak a propaganda tette őket szörnyeteggé, vagy van valódi kapcsolat Tolkien orkjai és a szultán elit katonái között? Az orkokat a sötét úr tenyészti és kínozza, hogy engedelmes gépek legyenek. A janicsárok története kísértetiesen hasonló, viszont a valóságban íródott. A Devshirme rendszer, vagyis a gyermekadó keretében a keresztény családok legéletre valóbb ifjait válogatták ki és vitték magukkal. Elvágták őket a múltjuktól, átmosták az agyukat, és egyetlen célt neveltek beléjük: a szultán iránti vak engedelmességet. Nem házasodhattak, nem volt magánéletük. Ők lettek az Oszmán Birodalom legkeményebb katonái. Amikor a janicsárok megjelentek a csatatéren, a pszichológiai hadviselés mesterei voltak. A híres Mehter zenekar mély, monoton dobszavára halálos csendben, tökéletes alakban meneteltek előre. Pont úgy, ahogy Tolkien leírta Saruman Uruk hajseregét. Korabeli európai krónikák nem emberként, hanem pogány szörnyekként írták le őket, akik nem ismernek fájdalmat. Ez nem csak belemagyarázás. Tolkien professzor elismert történész és nyelvész volt, aki imádta az európai történelmet. Leveleiben elismerte, hogy az orkok karakterét a történelem legpusztítóbb, fegyelmezett hadigépezetei inspirálták, köztük a keleti hódítók taktikája. Az ork sereg az iparosított, könyörtelen háború szimbóluma, aminek a középkorban a janicsárság volt a csúcsa. Ha tetszett ez a történelmi párhuzam, jelezd kérlek lájkkal, és iratkozz fel a csatornámra. Tehát, a janicsárok ugyan nem voltak fantasy lények, de a belőlük áradó fenyegetés és a fegyelem megihlette a modern világ legfélelmetesebb szörnyeinek megalkotóját. Emberfeletti bátorság kellett ahhoz, hogy valaki eredményesen szembe mert szállni ezekkel a kinevelt harci gépekkel. Nem csoda, hogy Hunyadi János és a Fekete Sereg legendás küzdelmei a mai napig lenyűgözik a világot. Róluk is készítettem már részletes videókat, amiket a csatornámon megtalálsz. De ha látni akarod, hogyan működött a janicsárok teljes hadigépezete a kiképzéstől a felemelkedésen át a véres bukásokig, kattints a képernyőn található 14 perces dokumentumfilmemre, és nézd meg a teljes igazságot.